A szomorú király kisasszony Egyszer volt, hol nem volt, volt a világon egy király. Annak volt egy gyönyörűséges szép lánya, aki soha el nem mosolyodott, mindig szomorú volt. Senki se tudta megnevettetni. A király nagyon szomorkodott azon, hogy az ő gyönyörű szép lánya úgy búnak adta magát. Kihirdette az országban, hogy aki az ő lányát megneveteti, annak adja feleségül, fele királyságával együtt. Élt abban az időben egy pásztor annak volt egy kis aranyszőrű báránykája. És ennek az a tulajdonsága volt, hogy aki hozzányúlt, úgy odaragadt, mintha csak belőle lett volna kinőve. Egyszer a pásztor kihajtotta legelni. Amint legelteti, arra megy egy eladó lány. Megsimogatta a bárányt. Mindjárt odaragadt. Elkezdi a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám, szőrött szálán a nagy lány. Hajtotta tovább a báránykát, arra ment egy pap. Ráütött a botjával a lányra. Ej, te nagy bolond, mit töltöd itt az időt? Mindjárt odaragadt. Megint elkezdte a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám. Szörött szálán a nagylány, nagylány hátán, pálca, pálca végén a pap. Azután arra ment egy asszony egy sütőlapáttal a kezében. Ráütött a sütőlapáttal a pap farára. Ugyan tiszteletes uram, minek bántja azt a szegény lányt? Ez is odaragadt. Megint elkezdte a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszűrű báránykám, szőrött szálán a nagylány, nagylány hátán a pálca, pálca végén a pap, papfarán a lapát, lapát végén az asszony. Jött arra megint egy katona. Vezetett egy paripát. Megfogta az asszony karját csintalanságból. Mindjárt odaragadt. Megint elkezdte a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám! Szőrött szálán a nagylány, nagylány hátán a pálca, pálca végén a pap, papfarán a lapát, lapát végén az asszony, asszony karján katona, katona kezében kantárszár, kantárszáron paripa. Jött egy takács, egy csomó vászonnal. Rávágott a paripa farára. Ejnye, beszép paripa ez! Azzal ez is odaragadt elkezdte a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám! Szőrött szálán a nagylány, nagylány hátán a pálca, pálca végén a pap, pap farán lapát, lapát végén asszony, asszony karján katona, katona kezében kantárszár, kantárszáron paripa, paripa farán vászon, vászon végén takács. Megint jött egy varga, hozott egy csomó kaptát, rávágott a takácsra. Mit bámul itt, komám uram? Ez is odaragadt. Csak elkezdte a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám, szőrött szálán a nagylány, nagylány hátán a pálca, pálca végén a pap, papfarán lapát, lapát végén asszony, asszony karján katona, katona kezében kantárszár, kantárszáron a paripa, paripa farán vászon, vászon végén takács, takács hátán kapta, kapta végén varga. Amint így terelgette őket előre, arra ment a király a szomorú lányával. A király kisasszony Amint ezt a furcsaságot meglátta, olyan jó ízűt nevetett, hogy majd eldült bele. A király is, amint meglátta, magához hívatta a pásztort. Neki adta fele királyságát, meg a szép lányát. Megesküdtek, nagy lakodalmat csaptak, s még ma is élnek, ha meg nem haltak.